Nos, Eternal Nights-et fogok játszani. Emlékszem, srácok, Skyrim nem tettem fel YouTube-ra, de szerintem nem is akarom, de hogyha ti akarjátok, akkor nyugodtan lájkoljatok és iratkozzatok fel. Megkérdezik, abban történt egy olyan nálam, hogy a haveromat megölte a Foxy, mert a Foxy be tud mászni a szellőzőbe. A Foxy az megölte, és akkor én megyek oda a szellőzőni, és ahogy kanyarodok be a szellőzőni, random a Foxy belemászik az arcomba, mert úgy halálra ijedek, hogy konkrétan nem tudtam egyszerűen elmondani, mi történt. Egyébként ez kb. Olyan volt számomra, de nem remove a majom. Egyszerűen, srácok, képzeljétek el, ez kb. Olyan volt az én számomra, mint a... Nem tudom egyszerűen elmondani, hogy milyen volt. Csak olyan volt, hogy jött a Foxy, én még halálra, értek? Halálra ijedtem. Légy segítsetek, mert este van, és éppen hajnal 2 van, szóval halkan kell beszéljek. De ez van egy ilyen jumpscare-es játék, aminek nagyon fogok örülni. De srácok, ha szeretnétek Age of Titan, az ilyen kaiju Godzilla-s játék, hogy nyugodtan lájkoljatok. Ha több like jön, akkor nem akartok Age of Titan videót. Ha több feliratkozás jön, akkor pedig akartok. Fasz volt ez. Hát a vak jön erre. Ki az? Csika. Aha, az Csika a kezéből, láttam a kezéből. Mert Vider Csikának így szét van szakadva a keze. Jöttek, aki... Ki az? Jöttem erre jön? Foxy. Foxy, te mit járkálsz erre? Foxy, lehet takarodni. Menjél vissza szépen. Ki az? Szia, Csika. Mit szeretnél? Na de segíts, Csika. Ja, mondtad, bocsánat, nem mondtad. Igen? Ventilátor be tudom kapcsolni. Én meg ki tudom kapcsolni. Nézzük, mi lesz, hogy bekapcsolom. Mi lesz akkor? Ne pörög. Mekkora 300 IQ. Na, várjátok csak. Kukkolykal nézzük a kamerákat. Tudjátok mit csináltok? Nem vagyunk fostosak. Fogjuk a hülye lámpánkat, és kimegyünk. Hogy a fasz. Senki se hallott ezt. Tök érdekes, ezek a Golden Fire felraktam 6-6-os szintre, és sehol sincsen. Na jó, tudjátok mit?
Nézzük meg a nagyobb mappon. Hoppá, itt van valaki. Foxy az. Foxy itt pattyog. Foxy nagyon sét. Foxy nagyon komolyan sétál. Mi a fasz? Jézus, srácok, halljátok, srácok, most úgy kirázott ide. Nézd meg a kamerákat, mondom, te csak mi ez a hang a fülembe? Azt nézek, randomi, hallok egy üvöltést, és így látom, hogy meghalok, és van az, amikor így megfagy a vér az erejtekbe, és így nem tudok egyszer megmozdulni, mert egyszer annyira megijedtetek. Hogy egyszer nem tudjátok, hogy mi történik. Nem tudjátok egyszerűen felfogni. Na, az kb. Most én voltam. De srácok, ennyi volt ez a videó. Az Age of Titan-os dolgot azért ne felejtsétek el, léci. Na, hello!